Szép. Viszont kínálnom az egészséget, mert az a lényeg, annélkül nincs semmi sem. De mi van? Boldog, de száll. Te jó ég! Mi sírtod a fej? És akkor el tudna majd fújni. De a 100 év nekem éppen olyan, mintha 60 volna. Élek, és szeretek élni. Így. Nagyon jó. Szeretek el. Na most akkor majd folytatom, jó? És ezt tegyek? Tessék. Hát persze, hogy szeretnéd tornászni. Ahhoz tornaterem kell, és tornaszerek is kellene. Na jó. Elég szép vagyok? Gyönyörű. Nagyon jó. Micsoda? Röhely. Úgy. Hol vagy? Itt vagyok. Давай. Mi sírtom a fej? Menjünk be. Daj. Köszönjük szépen, Ági néni. Jó, menjünk be. Köszönjük.